Hát akkor sok szeretettel köszöntelek titeket, nagyon örülök, hogy eljöttetek. Ez az első ilyen napunk, de ilyeneket próbálunk majd a jövőben szervezni. Mit gondoltok, hogy melyik a legjobb bevonat? Úgy, a vas. A legjobb a hővezető képessége, és a legegyenletesebben oszlatja el a hőt, és a húsnak, meg a zöldségeknek is ez a legjobb. Hogy ahhoz, hogy a csirkemell finom és szaftos maradjon, ahhoz nem szabad nagyon kiszárítani. Elősütést követően berakjuk a sütőbe. Ez körülbelül 5-10 perc, ugye nagyságtól függően, és már is egy nagyon szaftos húst fogunk kapni. Így, hogy van, be van rakva a sütőbe. És ott el van. Ennyi. Köszönöm. De ahhoz, hogy tisztán az ízek megmaradjanak, ahhoz csak is fa kell. Tehát nem szabad semmivel elrontani. Különböző ízesítő fák vannak, de a hikori talán a legnépszerűbb, ami csak annyit tesz, hogy rátesszük ide a faszélre, és szépen elkezd pirulni. És szépen beállítva egyes nyílásra, alul pedig szintén egy ilyen nagyon picit kinyitva, hagyjuk, hogy ne lobogjon a tűz, a parázs kapjon egy kis levegőt, hogy tudjon égni, és ugyanakkor ez a füstölőfa elkezdjen dolgozni. Ha nem teszünk rá füstölőfát, akkor is finom lesz, mert akkor meg a faszén az, ami megadja ezt a különleges ízvilágot. Mi van itt? Mit láthatunk itt? Ezt csak oda tettem, igen. Ja. És az is egy kellemes ízt ad neki. Be van sóval dörzsölve, egy napot állt a sóba, semmi már nem tettük vele, csak így rárakjuk. Én most pont arra szeretném felhívni a figyelmet, hogyha valakinek ilyen van, vagy ilyet vesz, és ki szeretné élvezni a kamadó által adott ízeket, ahhoz csak tiszta faszélre, és valami füstölőfára van csak szükség. A többit elvégzi a gép. Nézd meg, nem tettem rá semmilyen fűszert, és ilyen szép aranysárga színt kapott, ez mind a fa. Igen, és ott van az a hikori fának ez a különleges íze. Szóval kiegészítőkből is nézd meg, nagyon sokféle létezik. El kell dönteni azt, hogy mire fogod használni, főként milyen húst fogsz készíteni belőle. Csirkével kezdenél egy ilyen csirkével? Hát kezdeném az egyszerűbbeknél mindenféleképpen. Oké, az jó a csirke. A bonyolultabbak felé. Ideig tartó, kicsit már bonyolultabb és több tudást igénylő. Oké. Akkor az a lényeg, hogy voltaképpen neked el kéne osztanod a sütőteret belül. Tehát fogod, és ez így, ahogy van, ez egyben kapható, ebbe több rész is található. Tehát ezt így be lehet helyezni, és akkor most jön a trükk, hogy ugye maga a rács is, vagy a rácsozat is szétszedhető, tehát kétfajta, két felet tudsz különböző módon használni. A hőtompító kő is kettészedhető. Ha az egyik felét meghagyod, mondjuk egy ilyen tompítókővel, akkor ezen a részen meg tudod sütni a sztéket, mondjuk, át tudod ide rakni, itt közvetlenül ugye éri a hő, tehát kérget tudsz sütni neki, itt pedig ráteszed és letompítod azt a hőt, és el tudod érni vele a kívánt minőséget, illetve a kívánt belső átsültséget. Bográcsos ételt, vagy valami egytál ételt, akkor ezzel a kiegészítővel, amit be tudsz ugyanígy tenni, például lesüllyedhetsz benne különböző vasedényeket,
amiben már párolni is tudsz. Na hát akkor egy boldog kamadó tulajdonost hagy mutassak be, Kovács Lázár vagyok. Hettinger Gyula vagyok. Szia Gyula, na hát egy ilyen szépre tettél szert, sőt, ennél még nagyobb is, ugye? Így van. Ha jól tudom, nagyon jó. Mire fogod elvinni? Hogy kiszállítsuk? Készültem saját autóval, bízom benne, hogy be fog Azt mondja, jó, akkor nézzük meg, hogy akkor hova is. Ó, és hát itt is van, nézd meg! Azt a mindenit. Milyen autód van? Jó autód van? Milyen márkájú? Nissan X-Trail? A szívemből beszélsz, igen. Hú, micsoda gumiaid vannak, ez igen? Nagyon komoly. Szóval, hogy ide? Aha, jó. Szia Lizus, ne ijedj meg! Lizus, ne ijedj meg, de megörökítjük képben is, hogy ez ide bekerül. Rózsaszín bicska, ez nagyon mutatós. Jól Na, áll a kezemben, akkor igen, na, akkor gyerünk. Ünnepélyes szalak meg. Ezennel akkor. Tánk. Igen, mert ugye a raklapról levesszük, hogy még könnyebb legyen majd kivenni, de így ez magasságra kimértétek már ezt? Persze. Ja? Szemlélték. Aha. Ez igen. Fotózunk egy autót egy grilleszközzel, tehát és imádjuk. Nagyon jó. Hát jó utat kívánok, és akkor majd írjál, hogy sikerült az első használat. Még jövök vissza, megnézem. Jó. Oké, rendben. Megmutatom a webshopot, tehát itt van a földszinti rész, ahol egyébként a kamadó tartozékok is találhatóak. Szóval ez a szíve a lelke, itt meg lehet nézni, meg lehet fogni, ki lehet próbálni, és el lehet dönteni, hogy például egy kisebb vagy egy nagyobb méretű kamadóra tegyünk szert. Ott másik oldalon a vasedényekkel találkoztok, középen pedig több soron is különböző kiegészítők a sütéshez, a főzéshez. Itt két sorban is, ez itt a bogrács szekció. Van kis bogrács, nagy bogrács, zománcos bogrács, halfőző bogrács, gulyásfőző bogrács, egy szóval minden 1000 felül, számos olyan termék, amit csak rátok vár. Remélem élveztétek ezt a kis webshop túrát. Aki szeretne személyesen bejönni, természetesen meg tudja tenni, és kedvére válogathat minden eszközökből. Sziasztok!